Sziasztok! Ma március 30-a van, azt hiszem vasárnap az. Vasárnap? Szombat van! Szombat! Holnap lesz húsvét. Húsvét vasárnap, igen, tegnap volt nagy péntek. Na, ez jó. Ó, és leesett a táskám, és valami koppan. De nincs benne, csak a pesülőben. Bent van azon a kis játszó mögöttem, 2-3 gyerekkel. Nagyon fúj a szél, de ma ilyen fura idő van, esett is az eső, fúj a szél, árnyékból hideg van, a napon pedig meleg van. Na, hát hazaértünk a csavargásból, bevásárlásból, játszóterezésből. Megmutatom akkor ezt a pár dolgot, amit nagyrészt a német boltba vettünk, hogy legyen nekünk is egy kis húsvéti étel feeling otthonról. Hát először is vettem egy ilyen téli szalámét. Pik, 84 grammos, 2,99 € volt. Akkor ezt a tejszeletet vettem Noának, Kinder már nem volt, üres volt a helye. Ez 2,29 € volt, ez is a német boltból van. Akkor egy ilyen bombermacit vettünk neki ott, 2,29 €, ez a 75 grammos. Akkor a asztali tormát vettünk. Az asztali torma 2,49 €. Egy túrós táskát vettünk. Ó, olyan jó puha. Hú, szinte nyúlok be, várjatok. Ó, Isten illata van. 1,40 €. Két darab volt, de nem hoztam el a másikat, mert lányom dolgozik. Noa, ha ezt megeszi, megeszi, ha nem, ez is megmarad a lányomnak. És akkor a német boltban még, amit vettem, a lényeg, ez a füstölt karaj. Ez az egy darab volt már, meg egy nagyon zsíros tarja volt még. 1 kiló 31 deka. És 22,26 € volt. Úgyhogy ez lesz a lányomnak a meglepetés holnap húsvét vasárnapra. És akkor utána bementünk az Eroszkiba, hogy legyen kenyér is. Vettem egy 100%-os teljes kiörlésűt, ugye én mindig ezt veszem. Nekik meg ezt láttam fehér kenyérbe, már ki volt fosztva a bolt. Nem ilyet szoktak a lányom még, de mindegy, meg vettünk egy ilyen kis koktélparadicsomot, illetve egy salátát. A saláta az úgy emlékszem, hogy 80 € volt, a paradicsom 2,5 €. Hát a kenyerek az meg 1 € körül van zacskója. Blokkot ott nem kaptam. Tehát kérdezték, hogy kérem-e, azt mondtam, hogy nem, itt mindig megkérdék, azt nem akartam ott a sor tartani. Csak azért kellett volna, hogy nektek felolvassam, na mindegy, úgyhogy, de egyébként nem is emlékszem, hogy ott mennyit fizettem, valami 7 € körül. Na, úgyhogy ez volt a idézőjelben nagy húsvét előtti bevásárlás, hát ezek kellettek. Egyébként ma főztem egy húsgombócot, paradicsomos húsgombócot. Nem sokat látni így belőle, és úgy, ahogy itt szoktam majolkán, bekeszolok most egy kanalat a kedvetekért. Tudjátok, hogy a teszek kaliforniai paprika kockát. Hát nem látni a paradicsomtól, rengeteg kaliforniai paprika kocka van a töltelékben. Sokkal jobb íze van, mint naturba. És arról nem beszélve, de fincsi. Na, és lenyaltam a kanalat. És arról nem beszélve, hogy ugye itt nincs
tévépaprika, sárga paprika, mind otthon. Tehát nem tudok, nem lesz olyan, más íze van a töltött paprikának, a kimondott töltött paprikának, de hogy ne hiányozzon a paprika, ezért én kaliforniai paprika kockát teszek a töltet. Hát ez most úgy látszik, hogy ilyen beszélgetős vlog lesz, közben megy a mosógép, most, hogy hazajöttünk. Gyorsan kimentem az erkélyre, beszedtem a ruhákat, tettem a szobába, ennyi világos maradt kint, egy fehér, meg egy vajszínű, még a szegély részük picit vizes, illetve nedves, és gyorsan betettem egy sötétet, hogy a szél fújja ki. Na, mert szél az van rendesen, mozog a redőny is, amelyik le van húzva. Úgyhogy... Na, most annyira nem is hullámzik a tenger, de egyébként nagyon hullámzott, mikor nem voltunk. Persze, mert nagyobb szél volt. De most is nagy szél van. Úgyhogy ezért is mertem betenni most egy adag mosnivalót, mert bízok benne, hogy egy 2 óra alatt kifújja a szél a nagyját, és akkor már csak épp, hogy nedvesen behozom a pelenka szárítóra. Nem szeretünk itt bent, tegnap előtt is bekapcsoltuk inkább a szárítót, mert így is ugye rengeteg a pára itt kint is, a lakás hideg, de ugye sehol nem jók a szigetelések, nem csak itt, szinte egy házba vagy lakásba sem. Spanyolországban nem jellemző a jó szigetelés. És hát elég nehézkes itt bent szárítani, meg én utálom is ezt a ázott ruhaszagot. Tudjátok, amikor szárad a ruha és érezni. Hát van, akit nem zavar a lányom, az van, amikor azt mondja, hogy anya, nem büdös van, hanem finom öblítőszag. Na, én ki vagyok ettől a száradó ruhaszagtól, úgyhogy remélem minél jobban. Hát még 7:30-kor kezd sötétedni körülbelül, azt hiszem, úgyhogy még egy hétig kint tudom hagyni, úgyhogy csak kiszárad a nagyja. Hát sütni nem tudom, hogy süsse-e. A lányom az biztos örült volna egy almáspitének, emlegette is valamelyik nap. Hát nem tudom, bele kéne futni, nincs itthon alma, illetve 3 szem van itthon, abból nem lehet almás sütni. Úgyhogy ahhoz le kéne szaladni, de azért annyira nem érzem magam 100-asnak, hogy most még futkossak 2 kiló almáért valahova. Meg még akkor egy nagy vaj is kéne. Hát szerintem elnapolom az almást húsvét utára. Egyébként ő dolgozik, szóval ja, minden reggel megy 8 óra után, úgyhogy olyan sokat nem tud itthon lenni, és este 6 után jön meg. Úgyhogy szerintem lehet, hogy pont elég lesz neki a sonka így esténként. De van itthon eprem, igen, és ma már egyet ki is dobtam belőle, egy ilyen 1,5 kilós doboz, és gondoltam is rá, hogy mi lenne, ha csinálnék egy ilyen piskóta-szerű sütit, és epret tennék a tetejére. Úgyhogy most idén a kalácssütés is elmarad. Hát, hogy beteg voltam így. Ja, noha se kíván úgy enni, egyébként is válogatós, alig eszik, örülök, ha megeszi azt a 3-4 kedvencét, úgyhogy felesleges most sütögetnem. Preckedlit kért, ahhoz meg is van a hozzávaló, meg is tudnánk sütni a Noával, de hát nem tudom. Most kiesett egy foga, nem tudom, hogy említettem-e, nem említettem, mert tegnap esett ki. Azt lehet, hogy említettem a előző videóban, hogy mozog neki, mert már nem tudom, 3 hete elkezdett mozogni, az alsó 2, először egy, aztán a második, és akkor egy tegnap ki is esett. Most azért néztem oda, mert oda tettem egy papír zsebkendőbe a kis éjjeli lámpára tegnap, megmostam, aztán oda tettem, hogyha a lányom hazajön este, akkor oda tudjam, meg tudjam neki mutatni. Úgyhogy hát már nincs ott, mert elvitte a fogtündér, úgyhogy a Noának meghagyott ott egy kis ajándékot helyette. Ja,
be is dobta gyorsan a persejébe. Úgyhogy nem tudom, hogy a preckedlét megsütjük-e most, hiába van meg hozzá dió, meg disznózsírt, mert ugye a preckedlét azzal sütöm. Minden megvan hozzá, de még egy foga ott alul mozog, és most nem szívesen eszik olyan nagyon rágos dolgokat. De édes a kis kutyus, néz. Na, befejeztük a játszóterezést, és megyünk haza, mert valószínű, hogy vihar lesz. Tudja, hogy esni fog. Átmegyünk a Pipis hídon. Na, megsültek a preckedlik, Noával kiformáztuk őket. Hát ugyanúgy készítettem, ugyanolyan alapanyagokból, mint otthon, csak az itteni verziója, mint az itteni sertészsír, itteni lis, stb. Hát nem pont olyan, mint az otthoni, finom, de más.
Na mindegy, Noa megevett már 2,5-et, az a lényeg. Húsvéti reggelim, egy szelet lángolt, karaj, hát illetve húsvéti sonka, pirítós, tojásszaláta vagy zsidó tojás, ki hogy ismeri, kis torma, paradicsom és egy kis saláta. Gyere, Manu. Na, haza is értünk a sétánkból, közben bementünk a Melkadónába, csak ezt a pár dolgot vettük. Úgyhogy rakott krumplit akarok főzni. Ahhoz kellett a krumpli, meg a görög joghurt. Na, kész van a zöldborsóleves. Csipetkét megállt a tetején, isten illata van. A Noának készítettem zöldborsó főzeléket, ő így fehéren szereti, mert anyukája így szoktatta meg. Én otthon passzírozok le belőle. Tehát így visszapasszírozok belőle, és én nekem zöld színű a zöldborsó főzelékem, de nem merek a gyerekkel kockáztatni, mert nehogy ne egye meg. A kevés étel közül ez az egyik kedvence, amit megeszik, úgyhogy ezt nem szabad elrontani. Sziasztok! Ma április 3-a szerda van, és már délután 6 óra. Megjártuk Noával ma Pálmát. Be kellett mennünk a Zarába, mert a mamia megkért minket valamire. Úgyhogy vettünk egy-két dolgot, aztán utána haza is mentünk. És most ugye a lányom megjött a munkából, lejöttünk a partra egy kicsit sétálni. Noa bement a játszótérre, már talált is magának egy játszópartner. Úgyhogy ennyi, nagyon szép napsütéses idő van, végre elmúlt az a hülye hideg szél, nem kell megfagynunk.
Sziasztok! Szép napot mindenkinek! Ma április 4-e van, csütörtök. Itt vagyok Sztójerba. Ja, itt a villamos. Ez ilyen Port Sawyerből, és megy vissza Sawyerbe. Errefele nagyon sok a Narancsliget. Valami áll, amit le tudnék ülni, és nem tudom hány percig bírnám nézni ezt a gyönyörű tájat. Ezek a hegyek. Annyi narancs. De szépek. Itt csak garázsok vannak, de nézzétek, mi van mögötte ott fönt. Asta. Itt rancsok. Mekkora szép kakas, ilyen sarkantyús. Pi-pi-pi-pi-pi-pi-pi.
valami álomhely. Na jó, itt nincs járda se, úgyhogy szerintem visszafordulok, keresek egy másik utat, ez kimondottan autó, bicikli, motor, de valami álom. Van valami torony. Komolyan mondom, hogy nagyon-nagyon szép város, nekem ez egy ilyen álomhely, imádom szóért. És most már tényleg nem tudom eldönteni, hogy mikor szeretem jobban, télen, vagy ilyen szép idő. Ez egy csúnya fal. Ha de nézzétek meg, hogy mi van mögötte, fölötte. Aj, de szép! Geil, ich habe Schmerzen und ich bin ein. Ich bin ja immer so, dass ich keine Kinder habe.
Nem a kocsi az érdekes, hanem ez az akác. Hátul a narancsfák. De gyönyörű ez a villa. Semmi tábla. Na, szerintem enyhén elfáradtam, melegem is van, úgyhogy ha találok egy busz megállót, akkor visszamegyek Pálmára. Na, szerintem meg is találtam a busz megállót, mintha ott a túloldalon láttam már állni buszokat. Hogyha lehet, hogy ez a völgy is arra nézzük. Hát igen, itt már sokan várnak a buszra. Még egy utolsó képkocka, gyönyörű hegyekről. Na, sziasztok! Hazaértem a kirándulásomból, útközben bementem a Mercadonába, és vettem csirkét sütni, mutatom is. Már oda is készítettem, mindjárt öntök még egy nagyon pici vizet rá, már be van fűszerezve, rajta van a olívaolaj, melegszik a sütő, egy nagyon pici víz, és teszek rá alufóliát, és a végén vettem még csirkemájat, abból is fogok rádobni, de azt majd csak a utolsó 15 percben, és édesburgonyát sütök mellé, és cukkinit. Úgyhogy egyébként a csirke máj az 36 deka, kilója 3,85 € itt Majorkán, legalábbis itt a Mercadonába, ez 1,37 € volt. A csirke comb, ez a nyeles, 6 darab volt 3,84 €, és a csirke szárny, 5 darab csirke szárny volt, csak a combika része, meg a középső része, a kis része ebben nincs benne, tudjátok, a szárnya vége, az 2,81 € volt, és akkor vett
vettem ezt az édesburgonyát. Az édesburgonyának kilója 2,85 euró, ez egy 45 dekás, 1,29 euró. Van itthon még egy, nem, de szerintem egyet sütök. És a cukkininak kilója 1,79 euró, ez 70 deka volt, 1,25 euró. Úgyhogy, ja, meg banánt vettem, ezt a 4 banánt vettem, illetve ezt az 1 citromot. A banánnak kilója 1,45 euró volt, ez 90 deka, 1,31 euró fizettem érte, a citromnak kilója 2 euró, 1,99 euró, 18 deka volt, 36 centért. Úgyhogy ennyi volt a mai bevásárlás, kenyeret kellett volna vennem, de nem vettem szeletelt kenyeret, úgyhogy szerintem még azért le fogok majd menni este. Egyébként nagyon meleg lett, nem tudom hány fok van, szerintem napon van ilyen 25-26 fok, hát az árnyékba ott szerintem ilyen 20 fok, ott elmegy egy vékony kiskabát, vagy egy melegítő felső, vagy egy kardigán, ilyesmi, így is járnak. A turisták természetesen shortba, pólóba, vannak akik trikóba, papucsba, nyári ruhába, hát a turisták össze-vissza, úgyhogy ők nem úgy öltöznek, ahogy az itteni lakosok. A itteni lakosok sokkal jobban be vannak öltözve, még olyan tavasziasan, ősziesen. Na, úgyhogy le is fogom zárni ezt a videót, mert már ebben most benne lesz körülbelül az elmúlt egy hétből mindenből egy pici. Nem nagyon videóztam, nem is voltam szinte sehol, csak ilyen kis rövid sétákon, úgyhogy amit tudtam, azért azt felvettem nektek. Na, hát remélem, hogy mindannyian jól vagytok, mindenki kipihente magát húsvétkor. Még otthon is tart, ugye, a tavaszi szünet, itt jövő hétfőn kezdődik az óvoda iskola, úgyhogy aki otthon van, annak további jó pihenést kívánok. Nagyon vigyázzatok magatokra. Sziasztok!